Miniszterelnök úr, jogos a magyar emberek igényelme szerint, hogy megtudják, miért kapott kegyelmet Kán Endre? Prágában találkoztak a visegrádi négyek miniszterelnökei. Ebben a felállásban ez volt az első találkozó, mióta Donald Tusk lett a lengyel és Robert Fico a szlovák miniszterelnök. Itt a miniszterelnöki palota mellett tüntetők várják a szlovák és a magyar miniszterelnököt. Egy Kaputyin nevű civil szervezet körülbelül 20-30 aktivistája tüntet. Az egyik molinón azt lehet látni, hogy még egy segnyaló a történelem rossz oldalán, itt Robert Ficóra céloznak, illetve egy Orbános molinó is van, amin egy angol szóviccet sütnek el a miniszterelnök nevével, amiben lekurvázzák, de emellett vannak EU-s meg ukrán zászlók is. We four should be cancelled because those people who are racist, who are disinformators itself, who are slaves of Putin's propaganda. Hungary is the only member of the European Union which cannot be called democratic anymore. I think Hungary does not deserve to be in the European Union at this moment in the manner it behaves and supports Russia. It's an outrage. It's a Trojan horse in Europe. So what do you think that Mr. Orbán is here now in Prague? Well, we will give him the appropriate welcome he deserves. Miniszterelnök úr, milyen hangulatra készülve? Milyen lesz bent a hangulat? Derűs. Nincsenek feszültségek? Mindig vannak. És ezek most nem lesz feszültebb a mostani találkozó, mint a korábbiak, a nézeteltérések? Derűvel kell orvosolni tudja. A mai találkozó arról győzött meg, hogy a Visegrád él, Visegrád fontos. A sajtótájékoztatón a miniszterelnökök elmondták, hogy a V4-eknek a jövőben is van értelme együttműködni, az orosz-ukrán háború ügyében viszont nagy a megosztottság. Neumožnit Rusku, aby uspělo ve své agresivní politice, že je potřeba podporovat Ukrajinu všemi prostředky, včetně vojenskou technikou, tak, aby dokázala obstát a ubránit se ruské agresi. A magyar álláspont az világos, mi nem küldünk fegyvert Ukrajnába, se katonával, se katona nélkül. Viszont minden segítséget megadunk, ami ezen innen van. Humanitárius segítséget, harctéri orvosoknak, nem fegyveres orvosoknak a kiképzését, menekültek befogadását, az ukrán energiarendszer működtetését, helyreállítását. Vláda Slovenskej republiky nebude poskytovať Ukrajine žiadnu vojenskú pomoc, pokiaľ ide o zbranie, vojenskú techniku a muníciu zo skladov štátu a zo skladov armády. Pokiaľ ide o komerčnú činnosť, nebudeme klásť žiadne prekážky. Konflikt na Ukrajine nemá vojenské riešenie. Môj názor je, že môžeme naďalej pokračovať v zasielaní zbraní, peňazí a techniky na Ukrajinu, ale o 2 roky sa budeme nachádzať na tom istom mieste, kde sa nachádzame teraz. Len budeme mať na každej strane o niekoľko 10 000 viac mŕtvych a zranených vojakov, či už ide o ukrajinskú stranu, alebo ide o stranu Rusku. Putin jest zbrodniarzem wojennym. Jedynym powodem wojny na Ukrainie jest agresja rosyjska na Ukrainę. Tu nie ma miejsca na neutralność czy symetryzm. Niezależnie od tego, jak silnym państwem pozostaje Rosja, ocena polityczna, moralna, historyczna tego, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie, musi być jednoznaczna. Nagy a csábítás, hogy föltegyük valamelyik szemüveget. És van is, aki fölteszi, ehhez minden országnak joga van, föltehet orosz, vagy föltehet ukrán szemüveget is, amin keresztül nézi ezt a konfliktust. Magyarország kétségkívül kilóg a sorból, mert Magyarország magyar szemüvegen keresztül nézi a konfliktust. Kizárólag magyar szemüvegen keresztül. És mi ezen a szemüvegen keresztül azt látjuk, hogy ezt a háborút az oroszok a nyugattal szemben nem fogják megnyerni.
És miután a nyugat beszállt Ukrajna mellé. És azt is látom, hogy a nyugat nem fogja legyőzni Oroszországot. Nem moralizálok, nem vetek föl magas erkölcsi szempontokat, amelyek kétségkívül léteznek, mert az agresszor, akit megtámadtak, az meg az áldozat. És ez két különböző dolog, ebben Tusk miniszterelnök úrnak igaza van. De a beszélgetés, vagy a kérdés nekünk magyaroknak úgy hangzik, hogyan lesz vége a háborúnak. És a háborúnak csak tárgyalással tud vége lenni. Ahhoz tárgyaló felek kellenek. És ha előre leminősítjük a tárgyaló feleket bűnösnek, meg nem, akkor hogy fogunk tárgyalni? Tehát én stratégiai nyugalmat javaslok a morális kérdések megválaszolásában is. Ezek létező kérdések, de nem mindegy, milyen sorrendben válaszoljuk meg a kérdések. A sajtótájékoztatón minden országból csak egy kérdést lehetett feltenni, Magyarországról a közmédia kapott lehetőséget, mi viszont a sajtótájékoztató után oda tudtunk menni a miniszterelnökhöz kérdezni. Miniszterelnök úr, jogos a magyar emberek igényelme szerint, hogy megtudják, miért kapott kegyelmet Kán Endre? Ezt nem lehetne valahogy kideríteni, hogy nem tud tenni valamit az ügyben? Ön tudja egyébként, hogy miért kapott kegyelmet? Pan dopowiadał, że nie robi słowa.